Az első 10 év az oktatásban telt, akkor még az a naív elképzelés, amit egyébként a felsőoktatás adott, hogy a jó iskola akár 50%-ot is képes lefaragni a szocializáció okozta hátrányokból, akkor az még erősen élt bennem. És amikor 10 év eltelt, és már vissza tudtunk nézni a gyerekeknek az életútjára, akkor látszott, hogy azokkal a gyerekekkel, akik halmozottan hátrányos helyzetűek, tulajdonképpen nem sok minden változást tudtunk elérni, és innen indult, hogy kiléptünk az iskolából. Akkor úgy hívtam ezt, hogy szociális iskola modell, mert családgondozást társítottunk az oktatás mellé, de aztán az is hamar kiderült, hogy ez sem elég, és onnantól 12 éve kezdődött egy esélyteremtő modellnek a fejlesztés, amit 20 évre terveztünk, és ennek a pilot programja lett ez a Told nevű település, ahol most is vagyunk. Ez a település egyébként a rendszerváltás előtt egy nagyon kis ékszerdoboz volt. A rendszerváltásig ugye a TS is itt volt, tehenészet volt, még az asszonyoknak volt egy ilyen zoknikötő, harisnyakötő üzem is, tehát teljes foglalkoztatási lehetőség volt, minden háznál voltak állatok, tehenek, és a rendszerváltás után, amikor a TS megszűnt, akkor gyakorlatilag azok az emberek, akik itt nem találtak munkalehetőséget, elköltöztek. Ide épeszű ember nem hoz munkahelyet, mert az úthálózat rémes, semmi infrastruktúra nincs. Tehát gyakorlatilag semmilyen olyan szolgáltatást nem tud eltartani, mint egy fodrász vagy bolt, még kocsma sincs, és jellemzően az állami szolgáltatások is elég hézagosak. Gyakorlatilag kijáró szolgáltatás van mindenben, munkalehetőség az jóval távolabb van. És azért azt is el kell mondani, hogy egy zsákfaluban a közlekedés sem olyan. Tehát például, hogyha valahova Debrecenbe kell bemenni, azt nem nagyon lehet egy nap alatt tömegközlekedéssel megjárni. Nyáron egyébként a férfiakra jellemző, hogy idénymunkára elmennek, mezőgazdasági idénymunkára, akár külföldre is, illetve építkezésekre, gyakorlatilag építkezési vállalkozókhoz szegődnek el, és akkor ott dolgoznak az ország különböző pontjain. Nem igen tudok olyan problémát mondani, ami ne lenne meg itt Toldon, ami a társadalmi leszakadáshoz, a generációs szegénységhez kapcsolódik. Miután tudtunk megvásárolni egy pár ingatlant földterülettel a településen belül, elkezdtünk gazdálkodni és növénytermesztéssel foglalkozni, amire nyilván jött, hogy annak a feldolgozásával próbálkozzunk, meg most harmadik elemként ez a szalmabrikett, amiben a helyi fűtésgondokon próbálunk megenyhíteni. Tahóczky Balázs vagyok, az Igaz Gyöngy Alapítványnál dolgozom, én vagyok a társadalmi vállalkozásnak a vezetője. Elég nehéz az itt élő embereknek, és ehhez szeretnénk egy kis segítséget nyújtani, és ez nekem nagyon megtetszett és megfogott, hogy ebben részt tudok venni. Szeretnénk visszahozni az ilyen régi falusi háztáji gazdaságoknak a feelingjét, és az ehhez megszerzett tudást szeretnénk továbbadni az itt élő embereknek. Évről évre egyre többen művelik meg a földjüket, és egyre többen kérnek vetőmagot tőlünk ilyen tavasz tájékán mindig. Trixi, te még mindig egybe vagy. Ugye ezen a településen nincsen bolt. Ezért szeretnénk, ez is egy ilyen hosszú távú tervünk, hogy egy ilyen termelői piacszerűséget szeretnénk itt kialakítani, főleg az idősek számára, akiknek nehéz a problémás a közlekedés megoldása, azok helyben tudjanak vásárolni tojást, vannak ilyen kiskerteink, amiben különböző konyhakerti növényeket termesztünk, és ezeket mind ilyen piaci ár alatt tudjuk értékesíteni. Igazából nem szeretnénk ezen, nem meggazdagodni szeretnénk ezen, hanem élhetőbbé szeretnénk tenni ezt a települést, hogy az itt élő emberek számára könnyebb legyen. Jó, akkor most megyünk az asztalos műhelybe. Jelenleg 3 férfi munkatársunk, aki állandóan dolgozik 8 órában, valamint 3 női munkatársunk, és időszakosan szoktunk alkalmazni 1-2 helyi lakost, akik a nagyobb intenzív mezőgazdasági munkáknál szoktak általában segítkezni. Ugye itt Toldon hivatalos munkalehetőség a közmunkán kívül mi vagyunk egyedül, és itt most minimálbérrel dolgoznak az emberek. Nagyon sok a jelentkező egyébként ide hozzánk, de nem tudunk egyelőre még 6 főnél többet főállásban alkalmazni. Így is nekünk ez a társadalmi vállalkozás egyelőre egy ilyen deficites történet,
mínuszos minden hónapban, és még több embert foglalkoztatnánk, akkor ez még inkább mínuszos lenne számunkra. Én azt gondolom, hogy az összes civil modell közül ez a legkomplexebb most. Az állami rendszerben pedig nincsenek ilyen komplex esélyteremtő modellek. Ugye foglalkozunk a gyerekekkel, foglalkozunk a családokkal, aztán foglalkozunk a közösséggel. Az egy nagy eredmény, hogy azért van egy olyan közösségi mag, ami olyan 20-35 embert jelent, akikről azt gondolom, hogy ebben a bizonyos közösen kialakított értékrendben gondolkodnak velünk. Velük tudunk tervezni, velük tudunk eseményeket megszervezni. Amikor elkezdtünk dolgozni, akkor a gyerekeknek a fele bukott. Ma már ez minimalizálódott, tehát vannak tanévek, amikor egyáltalán nincs bukottunk. Eredménye az is, hogy a fogamzásgátló programunk eredményeképpen már 9 éve nem szült 18 év alatti lányt Toldon. Eredménye az is, hogy a rendőrség is elismeri, hogy a kriminalizációs esetek száma csökkent. Hát eredmény a társadalmi vállalkozás is, hiszen van egy foglalkoztató a településen. Persze arról beszélhetnénk, hogy mondjuk a részvételi demokráciával mikor tudnak élni az itt élő emberek, mikor lesz politikai tudatosság a döntéseikben, mikor nem lesznek manipulálhatóak, de épp ez a hosszú távú munka mondhatja velem, hogy ez generációs léptékű probléma, és ezek csak a jövő generációjában oldódnak meg. Hogyha az iskolarendszer nem készíti fel őket arra, hogy a világlátásuk valamilyen legyen, akkor a család fogja ezt átörökíteni, a nagymama, az anyuka, akinek ez mint egy hiteles információ, majd megmondja a tévé, majd megmondja a rádió, majd megmondják a tanácsházán, hogy mit kell azok, akik tanultak. Tehát ez egy ilyen tanult tehetetlenség, amiben van egy ilyen behódolás annak, hogy ki az, aki tudja, akinek el kell hinni a szavát, és ez működik. Na most nyilván ezt akkor lehet megtörni, hogyha a gyerekek olyan világlátással rendelkeznek már, amiben tudnak gondolkodni. Most abban maradtunk a kollégákkal, hogy megpróbálunk minden közösségi foglalkozáson valamilyen bel- és külpolitikai eseményt átbeszélni velük, hogy mit gondolnak róla, és elindítani egy ilyen folyamatot, ami talán segíti majd azt, hogy egy picit azokat a híreket, amit mondjuk a Facebookon látnak, vagy a tévében hallanak, egy picit másképpen is értelmezzék. A 20 éves stratégiának ugye most vagyunk a 12. évében. Nem gondolom, hogy 20 év után elmegyünk innen, és akkor minden tökéletes lesz Toldon. Abban reménykedem, hogy egyre több feladatot tudnak a helyiek átvenni tőlünk. Azt gondoljuk, hogy az igazgyöngynek tulajdonképpen fel kell számolnia magát. Tehát az a célunk, hogy ne legyünk, hogy azok az emberek, akik itt élnek, azok tudják megszervezni az életüket, tudjanak egyre több feladatot átvenni, akár a társadalmi vállalkozásból, akár a közösségnek az életéből. Tehát ez a helyzetbe hozás, ez nekünk a legfontosabb, és hogy ehhez mindent megadjunk.